Sziasztok! Megnézzük az új helyen is most már, hogy mit érez a kedvesetek. Mit érez az, akit a szívetekben hordoztok, és lehet, hogy együtt vagytok, de az is lehet, hogy nem, ez majd mindjárt kiderül. Úgyhogy lássuk is, hogy mi az ő jelenlegi helyzete, hogy van, mit csinál, mit lehet róla tudni. Tehát lássuk, hogy mi az ő jelenlegi helyzete a szeretett személynek. Mi a jelenlegi helyzete? Ez a szeretett személy egy nagyon mély lelkizős állapotban van, vagy inkább úgy mondom, hogy nagyon mély gondolatai, érzéseivel foglalkozik, ahol nagyon nagy szerepet játszik a kommunikáció, a beszélgetés. Egy olyan személy, akit a szívében hordoz, aki számára a legtökéletesebb nőt testesíti meg, vagy férfit, attól függően, hogy ki hogy nézi. És amikor beszélgethet, akkor ő nagyon szerencsésnek érzi magát. Illetve egyes esetekben lehetséges az is, hogy ezt a beszélgetős énjét, vagy a beszélgetős oldalát, azt tulajdonképpen a sors irányítja és azt támogatja, de jelenlegi helyzetében úgy látszik, hogy ő belső munkával van elfoglalva, a saját belső lelki világával. Ezt mutatják egyelőre, de megkérdezzük akkor, hogy mit jelent itt ez a levél. Mit jelent a levél az ő jelenlegi szituációjában? Hát úgy tűnik, hogy ez a levél ez azt jelenti, hogy ő gondolkodik. Gondolkodik az, hogy megnyisson egy új kommunikációt, vagy egy új fajta kommunikációt. Lehet, hogy ez akkor van az, hogyha nincs köztetek most jelenleg semmilyen kapcsolat, akkor egy új kommunikációnak a lehetőségén gondolkodik, ha van, akkor viszont egy másik fajta, egy más minőségű kommunikáción van az ő homlokterében, vagy a szeme előtt, aminek az lenne a témája, hogy hogyan lehetne megoldani egy találkozót. Egy olyan találkozót, ami jelenleg úgy tűnik, hogy nem túl jól működik, vagy egy olyan találkozót, ami már lehet, hogy többször is szóba került, mármint az ő fejében, többször is előjött, de mindig valamilyen szerencsétlenség az megakadályozta ezt, és ebbe a szerencsétlenségbe lehet, hogy valaki beleszól, egy olyan személy a környezetéből, aki nem biztos, hogy neki jót akar, illetve ez az az eset, amikor a jó szándék, a pokol felé vezető út is jó szándékkal van kikövezve, tehát, hogy az a személy azt hiszi, hogy jót akar neki vagy másnak, ugyanakkor pedig nem veszi figyelembe, hogy az általatok szeretett kedvesnek valójában mi lenne a szíve vágya, hiszen fönt így a lapok, ezek
amit először kiraktam, nagyon jól mutatják, hogy ő neki ez lenne így a szívevágya, hiszen ez jellemzi a jelenlegi körülményeit. De most rákérdezek a lelkészre, hogy mit tudhatunk meg a lelkészről bővebbet. A lelkészről bővebbet mit tudhatunk meg? Hát az látszik itt ezek alapján, hogy ő nagyon sokat gondolkodik a múltján, azon, hogy mit tett. És ez nagy lelki tusákat is okoz neki, nagy lelki vívódásokat is okoz benne, mert sok esetben azzal kell szembesülnie, hogy ő nem mondott igazat. Előfordulhat, hogy gyakran nem mondott igazat, nem csak másnak, hanem magának sem. Előfordulhat az is, hogy azon gondolkodik, hogy döntésképtelenség, vagy döntésképtelen volt, és ez a döntésképtelenség, ez nem hozott számára jót, illetve a döntésképtelensége pontosan a hazugságaiból, vagy a függőségeiből eredt. És tulajdonképpen most ezeket a lelki csatáit vívja ő, úgy tűnik, és nem úgy látszik, hogy ez túl kellemes volna a számára. Hát főleg, hogyha így szembesíti saját magát. Viszont ha úgy nézem, akkor ez egy nagyon-nagyon-nagyon pozitív állapot az ő részéről, hogyha képes szembenézni magával, ha képes elismerni a hibáit. Mert minden fejlődés, minden változtatás azzal kezdődik, hogy elismerjük, ha valamit nem jól csináltunk. És csak ennyi, hogy azt mondjuk, hogy akkor ott ugyancsak arra voltam képes, de valószínűleg más és jobb eredmény lett volna, ha más teszek, viszont most lehetőségem van a változtatásra. És ennyi, és nem kell azt mondani, hogy én ott hülye voltam, vagy szóval nem kell szídni magunkat, azt meg végképp nem, és ezt így agyalni, hanem elismerni, hogy ott az nem volt egy helyes lépés, vagy ott én szándékosan hazudtam, vagy ott én nem mondtam úgy igazat, vagy kicsit feldítettem a dolgon, tehát, hogy így ezeknek a beismerését éli ő meg itt ezekkel a lapokkal. Tehát ilyen típusú belső vívódásai vannak, és őszintén szólva ez tényleg nem kellemes és nem könnyű. És ha már itt tartok, akkor elmondom nektek azt, hogy az elmúlt héten, vagy hát bő egy-két hétben, így mi ez? Nyilas újhold kapcsán jöttek olyan felismeréseim, illetve üzeneteim, hogy ezeket a tapasztalatokat, hogy kinek mi az, amivel jó lenne, ha szembenézne, ezeket így megcsinálom a számotokra, vagy mindenkinek, aki ezt igénybe akarja venni. Nagyon-nagyon kedvező lesz. És jól haladtam, és pontosan ez annak, amit csináltam, illetve még folyamatban van, és igyekszem tehát a héten legalább jól előre haladni, mert ez nagyon nehéz ez a helyzet. Nagyon nehéz ez a szituáció, nagyon nehéz ezt megvalósítani magunkba, főleg úgy, hogyha azt se tudjuk, hogy merre induljunk, és szerintem neki is ezt érzem, hogy őnek is ez volt a legnagyobb, illetve ezért voltak itt a hazugságok is benne, hogy nem tudta, hogy merre induljon, és akkor inkább a régi megszokott dologhoz fordult, hogy hát úgyis azt hiszik, hogy
és azért hazudott. Nos, megkérdezzük még itt a szeretett nővel kapcsolatosan, mit tudhatunk meg a jelenlegi helyzetében. Távol van az otthona. Tehát itt ez alapján azt mondom, hogy ez a kivetés azoknak szól, akik nincsenek együtt, és távol vannak egymástól. Az is lehet, hogy egyeseknél mondjuk munkahelyi ez a kapcsolódás, és így ezt jeleníti meg itt a katonatiszt, de az is lehet, hogy csak simán a távolságot. És tulajdonképpen akkor most jól rá is láttunk, hogy mi az ő jelenlegi szituációja, de megnézzük, hogy mi az, amin ő gondolkodik. Mi az, amin ő gondolkodik? Mind járnak a szeretett kedvesnek a gondolatai? Mind gondolkodik ő? Mi jár a fejében mostanában? Mi jár a fejében mostanában? Úgy tűnik, hogy a gondolatai jelenleg a családjával kapcsolatosak, illetve egy találkozással, ami számára felél egy ajándékkal, és ez a találkozás tulajdonképpen állandóan lefoglalja a gondolatait. Szóval olyan, mint hogyha, vagy úgy érzékelem, hogy mint hogyha itt egy választófal lenne. Itt. Tehát van a családja, a házzal és a kapcsolattal, nem tudom miért most arra úgy jön, és van ez a másik 3 lap, ami megint egybe tartozónak érzékelek, tehát a gondolatai így ez a 2 téma körül oszlanak meg, és nagyon erőteljesnek és hangsúlyosnak érzem itt a gondolataiban ezt az állandóságot, mégpedig, tehát egyrészt úgy, hogy állandóan erre gondol, másrészt úgy, hogy miért hozta az élet a sors az útjába ezt a találkozást. Most úgy gondolom, hogy azzal a szeretetnővel van kapcsolatban, aki az előbb ott kijött, de mindjárt megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg erről a találkozásról. Mit tudhatunk meg erről a találkozásról, amin ő gondolkodik? Bővebb információt kérnék még hozzá. Mi az, amit megtudhatunk erről? Nagyon-nagyon szerencsésnek, nagyon boldognak érezte magát vagy érzi magát, hogy ez a találkozás egyáltalán megtörtént, de úgy látszik, hogy a körülmények nem voltak kedvező, és bár nem volt nyilvánossá téve ez a találkozás, vagy ez a kapcsolat, akivel ez a találkozás létrejött, mégis a körülmények miatt megszűnt. Ezt tudhatjuk erről a találkozásról. És mit jelent itt ez a házasság lapja? Mit jelent itt az ő gondolataiban ez a házasság lapja? Egyes esetekben a pénzt, a vagyont, a gyerekeket jelenti, a családot, ami viszont nem ad számára elegendő örömet, boldogságot. Jelenti a munkát,
hogy ezekért a dolgokért való munkálkodást is jelenti, és rengeteg agyalást, gondolatot, hogy hogyan tudná ezt összhangba hozni magában, és hogy hová vezet mindez. Hogy lehet-e ebből, lehet-e így valami jó, kisülhet-e ebből bármi jó a jelenlegi nem túl kedvező körülmények között. Jó. Hát ez akkor azoknak szól, akinek van családja, illetve úgy van családja, hogy bárhogy lehet. Tehát ez amit itt most, amiről beszéltem, az lehetséges úgy, hogy neki van saját családja, és úgy is lehet, hogy csak együtt él mondjuk a családjával, ahol vannak szülők, gyerekek, mindenki, és még ő aktív részes annak a családnak. Jó, akkor megnézzük, hogy milyen érzések kavarognak ebben a szeretett szemében, milyen érzései vannak. Nagyon szeretne kommunikálni. Nem tudom, hogy kivel, talán még erre is kapunk választ, de most nagyon azt érzem, hogy ő nagyon szeretne beszélni. Az érzéseiről kérnék szépen most viszont, hogy milyen érzések vannak benne jelenleg, mit érez, milyen érzések vannak benne. Úgy tűnik, hogy nagyon szeretné követni a vágyait, mert ami van jelenleg, az nem kielégítő számára ott, ahol ő él, és valamilyen megújulásra vágyik, valami újra. Mit lehet tudni itt a vágyról? Állandóan ott van benne. És az utazásra is kérnék szépen. Hát nagyon reménykedik abban, hogy lesz neki még olyan élete, ahol ő úgy élheti meg a mindennapjait, hogy az számára boldogító, örömteli, és ahol a veszekedések, vagy a belső dolgai, azok harmóniába kerülhetnek, mert jelenleg azért ezzel kapcsolatosan elég sok vívódása van. Tehát, hogy ő szeretné, hogyha úgy a lelki békéjét megtalálhatná, ebben reménykedik, és ezt a lelki békét kívül is, belül is megóhajtja, vagy szeretném, azt óhajtja. Mit jelent itt a kevés pénz még? Arra kérnék. Megint kijött az, hogy van az életében egy nő, akivel kapcsolatosan bizonytalan, viszont vagy a nő, vagy pedig a szeretett kedvesetek, az nagy szomorúságot él meg vele kapcsolatosan,
És a gyermekre is kérek szépen, hogy mit jelent itt ez az újdonság, új kezdet, a gyermek, vagy mi ez, amit ő érez. Mielőtt kiraktam a szerencsétlenséget, pont azt érzékeltem, hogy nagyon szerencsétlennek érzi magát a körülmények miatt, és erre kihúztam a szerencsétlenséget, mert nagyon magányosnak érzi magát. Azért vágyna egy azért szeretné, hogyha valami megújulás történne az életében, valami hirtelen jó, hogy a jelenlegi szerencsétlen körülményeket, az akadályokat, amik megakadályozzák őt, azt elfújná, és kvázi egy jobb életszakasz következni az nála. Akkor most megkérdezzük, hogy esetleg te vagy ez a szeretett nő, akit már többször megmutattak a lapok. Kíváncsi vagyok rá, hogy mit gondol rólad, mi az, amit veled kapcsolatosan gondol. Mit lehet ezzel kapcsolatosan tudni, hogy mit gondol rólad. Mit gondol rólad a szeretett személyed? Mit gondol rólad? Lássuk. Mit gondol rólad? Kapott egy szerencsés lehetőséget egy csodás kapcsolatra, és ő nem élt vele. És annak ellenére tette ezt, hogy nagyon-nagyon jól működött közöttetek a kommunikáció, és ezt gondolja. Amikor a veled való kapcsolódásra gondol, akkor ez jön, hogy ő elbaltázta ezt a lehetőséget, amit ő kapott. Mit jelent itt a veszteség? Megkérdezzük még, hogy mit jelent itt a veled kapcsolatos gondolataiban a veszteség. Mi ez a veszteség? Teljes lelkéből reménykedik. Miben reménykedik vajon még? Ilyen nagyon kitartóan még arra kérnék szépen, hogy miben reménykedik ő. Egy váratlan fordulatban, mégpedig agyával szeretnék kigondolni. Hát abban reménykedik, hogy ebből a jelenlegi helyzetből, ahogy ő nem élt ezzel a felkínált lehetőséggel, vagy az élettől kapott lehetőséggel, hogy ebből valamilyen szerencse folytán mégiscsak ki tud keveredni, és el tudja érni a hazugságok, a függőségei helyett el tudja érni azt a vágyott boldogságot, ami számára az élet ajándéka lenne. Megkérdezem azt, hogy akkor mit jelent itt ez a házasság a középső lapnál, mit tudhatunk meg róla. Nagyon sok problémát okoz neki, hogy ez a veled való kapcsolat így nem jött létre. Lehetséges egyes esetekben, hogy itt a munka
is közrejátszott, de az is lehet, hogy másoknál viszont a családja volt az, aki más irányba, vagy arra a döntésre, hát nem kényszerítette, de nagy befolyással volt, hogy azt a döntést született meg, hogy ő nem élt ezzel a lehetőséggel, amit kapott is. Most rákérdezünk még itt az üzenetre, hogy a veled kapcsolatos gondolataiban ez az üzenet, ez mit jelent. Mi szűnt meg ezáltal? A mély lelki beszélgetések. A tartalmas beszélgetések szűntek meg az életében, tehát azzal, hogy nem vállalta be a veled való kapcsolatát, vagy úgy élt vele, ahogyan élt, tehát hogy most nincsen kapcsolat közöttetek, ezáltal ő benne megszűnt az a tiszta kommunikáció is. Jó, hát megnézzük akkor, mit érez irántad. Mi az, amit irántad érez ez a szeretett személy? Mi az, amit irántad érez ez a szeretett személy? Mit érez irántad ez a szeretett személy? Lássuk. Nagyon-nagyon sokat gondol rád. Nagyon sokat gondol arra, hogy ez egy sors által irányított találkozás volt, és döntenie kellett, és nem biztos, hogy jó döntést hozott, mert az volt ugye a kérdés, hogy mit érez irántad, és ott van a szerelem, ott van a vágy, mélységesen mély érzéseket érzek, de ott középen ott van a bíró. Tehát, hogy ő hiába tudja ésszel, hiába érzi szívvel, testében mindenhol, ő másképp döntött. A bíróra kérnék szépen, hogy miért volt ez a döntés, miért így, mi volt az oka ennek az ő részéről. Ragaszkodik a múltjához, a komfortzónájához, a megszokásaihoz, nem tudott ebből akkor kijönni. A gondolatra is kérnék szépen, most még egy, hová vezetett ez? Teljesen belebetegedett, nagyon-nagyon mély betegségbe vitte őt ez a döntése, veled kapcsolatos döntése, mert nagyon mély, szomorú, depressziós állapotba került ezáltal. Egyes esetekben tényleg valódi fizikai betegséget is jelölhet, de hogy a félelmek azok nagyon erősek benne. Lehet, hogy félt is annak idején ebben a döntés meghozatalában, nagy szerepe volt a félelemnek is, hogy nem merte a múltját otthagyni. És körülbelül ez az. De nagyon-nagyon látszik az, hogy mennyire mély érzései vannak. És tudja. Hát ő neki akkor megint, ami az elején kijött ott,
hogy ő kezdi a múltját elemezgetni, akkor lehetséges, hogy ez a mély érzések azok, ami őt önismeretre, szembenézés magára, szóval, hogy erre készteti, hogy mi az, amit elhibázott. Itt ugye látjuk, hogy nagy félelmek voltak, hogy nagy ragaszkodás a múltjához, a családjához, a dolgaihoz, és lehet, hogy ez irántad való érzései azok, amelyek erre az önismereti útra vitték, amivel nem biztos, hogy tisztában van, hogy ő azt csinálja. Kell hozzá, ha nincs meg a motiváció, az, hogy magunktól elkezdjünk ezzel dolgozni, akkor kell hozzá egy ilyen nagy trauma, amikor ilyen nagyon mély érzésekről mondunk le, azért, mert nem tudjuk a múltunkat elengedni, azért, mert ragaszkodunk. És most lehet, hogy vagyis hát hallom, hogy nagyon sokan azt mondjátok, hogy igen, mert nem tud elengedni ezt, azt, mindegy, hogy mit. Én egy kérdést teszek most fel. Ha holnap azt mondaná nektek ez a szeretett személy, hogy adjál el mindent, a házad, a lakásod, a munkahelyed, hagyd el a családod is, menjünk ketten el együtt a világ másik végére. Te megtennéd gondolkodás nélkül? Vagy elkezdenék kifogást keresni, hogy de hát akkor, hogyha ő ezt meg azt csinálná, ezt én javaslom föltenni mindenkinek. Most az jutott eszembe, hogy volt egy olyan eset az életemben, amikor emberek annyira ragaszkodtak a házukhoz, hogy inkább belehaltak, és nem adták el, pedig tudták, hogy az lenne a megoldás, és nem tudták elhagyni. És végignéztem ezt a küzdelmet az életükben, de ez az ő döntésük volt. Nem tudom, miért jutott most ez eszembe. Nos, akkor megkérdezzük azt, hogy láthatóan nagyon mély érzései vannak irányotokban, láthatóan nagyon sokat gondol arra, hogy találkozzatok, de lesz-e ebből valami? Lesz-e a következő 1-2 hétben találkozás ezzel a szeretett személlyel? Vagy mi történik köztetek? Szóval most arra kérdezünk, hogy akkor a következő 1-2 hétben a néző és az ő szeretett személye között mi várható? Mi lesz köztük? Lássuk. Mi lesz köztük? Egy nagyon nagy ajándékbeszélgetés, amit mind a ketten úgy fogtok megélni, hogy egy nagyon nagy ajándék, egy nagyon nagy boldogság, arról, hogy miért nem találkoztok, mármint a téma, az leginkább erről fog szólni, hogy nagyon kár, hogy megszűnt köztetek ez a találkozás, és hogy nem nagyon találkoztok, de maga a beszélgetés az egy nagyon-nagyon nagy élmény lesz, egy nagyon csodás élmény. Kérlek szépen még információt a találkozásra. Akiknél
lehetséges, hogy lesz találkozás, ott egy reménytelenségi szakaszt zárhat le. Tulajdonképpen ez a találkozás, hogy eddig lehetséges, hogy mind a ketten reménytelennek ítéltétek meg ezt az egész kapcsolódást, viszont ha most összejön a következő időszakban egy találkozás, akkor az ezt megváltoztatja. És az üzenetre is kérnék szépen erre a beszélgetésről mit tudhatunk meg. Nagyon mély beszélgetés lesz. Nagyon mély beszélgetés lesz arról, hogy mennyire magányosak vagytok egymás nélkül, és hogy mennyire jó ez a beszélgetés. Igen, azt érzem, hogy nem kérek többet. Szóval azt érzem, hogy nagyon sok esetben most lesz kommunikáció, amit javasolnék így, amiatt, hogy állandóan elment a hangom, illetve, hogy ez a torokkapálás újra és újra visszajött. Lehetséges, hogy van köztetek olyan téma, amiről nem beszéltek őszintén, és nem mondjátok ki. És jó lenne, hogyha ezt így megbeszélnétek és felszínre hoznátok, és ebben, amint elkezdtem erről beszélni, ki is tisztult a hangom, nincs is semmi baj, tehát, hogy tisztán és őszintén beszéljetek egymással, és őszintén mondjátok el a problémát, a tieteket mindenképpen, remélhetőleg talán ő is akkor nyitottabb lesz, de ha nem, az sem probléma, vagy azt se úgy éljétek meg, hogy ez egy nagy tragédia, de ti próbáljátok meg azt, hogy nyitottak és tisztán kommunikálók lesztek, és nem javaslom a számonkérést. Azért nem, mert ha elfogadjuk, hogy mindenki azt adja, amit éppen tud, ami éppen benne van, akkor innentől kezdve hogy kérjük azt számon, hogy miért nem azt csinálta, ha nem tudja azt csinálni. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, megnéztétek. Köszönöm, ha megírjátok, hogy mit gondoltok. Köszönöm, ha lájkoltok, feliratkoztok, és minden jót kívánok mindannyiótaknak. Sziasztok!